Egy hetet töltött Beregszászon Vuit Frutko, a helyi magyar nyelvű rádióban vállalt munkát, emellett becsatlakozott az adománygyűjtés folyamatába, ezzel is segítve a kárpátaljai magyar lakosságot. Tapasztalatairól kérdezzük a műsorvezetőt. Szervusz! Többet, mint egy hetet, többet, azt mondtad. Mikor jöttél pontosan haza? A hét elején jöttem haza. Hét elején. Na, kezdjük az elején. Mikor mentél, hogy kerültél Kárpátaljára, mikor döntötted el, hogy te mész? Ugye Óceániában élek, az Egyesült Államok óceániai tagállamában, Hawaiion. Vettem egy repülőjegyet, hazajöttem, addigra már minden le volt szervezve. Babják Zoltánnal, Beregszász polgármesterével beszéltem. Mi decemberben találkoztunk legutoljára, amikor egy adomány, gyerekkönyvtár adományt vittem oda, és kérdeztem, hogy polgármester úr, miben tudnék segíteni, és azt mondta, hogy most leginkább a higgadszóra, nyugodtságra, békére lenne szükség. Én akkor egy rádió vendége voltam decemberben, az egyetlen ukrán-magyar kettős nyelvű, kétnyelvű rádiónak a vendége, és gyakorlatilag a 16 munkatársból 4 maradt ott a helyszínen, végveszélybe kerültek, az adásidő lecsökkent, és akkor ott a főszerkesztővel, Birta Zoltánnal, illetve a fenntartókkal megbeszéltük azt, hogy összeteszünk egy adást, és naponta összesen 6 órányi adást tudtunk mutatni. Beszélünk mindjárt arról is, hogy egyetlen hogy ment az a munka egy ilyen helyzetben, hogy raktátok össze azt az adást, mert az is nagyon érdekes, de én nem erre gondoltam, amikor azt kérdeztem tőled, hogy miért, mikor döntötted el, hogy kimész, mert azt olvastam a Facebookodon, hogy az édesapád egy mondata miatt mentél ki. Mire gondoltál? Miért indultál el? Miért kerested, hogy menjél ki? 1991. december 8-án Pécsett, a Radostó utca 13-ban a lakásunk konyhájában ültem, és akkor sok hónap után engem átvittek a határon, kivittek az ostromgyűrűből, a volt Jugoszlávia területéről, és hazamentem. Én azt mondtam az apukámnak, hogy vissza kell mennem. Azért kell visszamennem, mert eszéken a magyar, a rádiónak a magyar adása végveszélybe került. És én voltam 18-19 évesen, akkor a Bot csinálta műsorvezető, híradó vagy hírműsorbemondó és ilyesmi. És tudtam, hogy anélkül akkor nem lenne meg ez a rádió. És azt mondtam, hogy vissza kellene mennem. És akkor az apám elvehette volna az útlevelemet, bezárhatott volna a szobámba, megtilthatott volna mindent, és az apukám annyit kérdezett tőlem, hogy miért. És akkor elmondtam neki, hogy azért, mert hogy a magyaroknak, az ottani magyaroknak legyen hangja. És az apukám felállt, és elkezdett sírni. Én ezt a szénbányászt, az apukámat kétszer láttam életemben sírni. Egyszer, amikor meghalt az anyukája, a nagymamám, meg akkor. És akkor azt mondta nekem ott sírva, hogy menj, fiam, oda, hova menned kell, és tedd azt, amit tenned kell. És van egy sorsszerűsége annak, és én ezt pici gyerekkorom óta kétnyelvűként, magyarországi kisebbségiként, én mindig megpróbálom megértetni az emberek, igen, egy horvát segít, vagy próbál megsegíteni a magyaroknak, ennek is legyen egy szimbolikája. Figyelj, Barnabás fiad is kín volt veled, és beszélgettünk az adás előtt, és ma is, hogy jössz, és hát ezt nem így tettem fel neked ezt a kérdést, de tényleg majdnem, hogy nem féltél kivinni? Tehát tényleg, hogy jutott eszedbe, hogy őt kiviszed oda? Nem vittem ki Barnabást. Barnabás egy nappal később felült egy repülőre, ugyanott, ahol lakunk, Hawaiion, a Békés Nyugalomban, és utánam jött. Nem egyszerre mentetek ki? Nem egyszerre mentünk ki. Tehát ő úgy döntött, Hawaiion, hogy megy utána. Igen, és amikor azt mondtam, hogy Barnabás, ez nem létezik, ez nem teheted, akkor azt mondta, hogy apa, tudom, hogy te 4 nappal az érettségi után elmentél Jugoszláviába, és segítettél a magyaroknak. Hát 4 napja érettségiztem. Én 4 nappal az érettségi. Én azt hittem, hogy együtt mentetek ki. No, rádióműsort csináltál, ahogy mondtam, nyilván teljesen más volt. Hogy raktátok össze az adást? Egy picit mesélj erről. Hát kezdem úgy, hogy például én vezettem reggel a műsorvezető autóját, mert a 18 és 60 év közöttiek 6 kötelesek voltak. Az ottani magyarok jelentős része magyar állampolgár, tehát az útlevelét meg tudja mutatni. Viszont, hogyha a közlekedési szabálysértést követel, akkor elkérik a jogosítványát, ami viszont ukrán lett volna, innentől fogva kiderül, hogy van benne a rendszerben. 6 köteles, és ezt követően akkor elvihetik a frontra, tehát én vezettem például az autót. Birta Zoltán úgy volt főszerkesztő, hogy ő vette le a lakatokat reggelenként a rádiónak az ajtajáról, mert hogy nem volt más munkatárs. Barnabás fiam, aki nagyon ügyes mindenféle technikai dologban, ő volt a rádiónak a technikusa, és hála Istennek a tegnapi nap során egy jelentősebb pénzösszeget ki tudtam juttatni Kárpátaljára, hogy a rádió tovább tudja folytatni a munkáját. Nekem ez szívügyem volt. A magyarok, a kárpátaljai magyarok sorsa nekem ebben a dologban szívügyem. Beregszász, jártál már ott máskor is, amikor nem volt háború, azzal összehasonlítva, milyen volt most a város, az utcák, a boltok, egyáltalán az élet?
Először elmagyarázni a kisfiamnak például, hogy mi az, hogy légiriadó, és hogy le kell mennünk. Éppen a Ungvári TV-ben, a TV21 Ungvárban voltam, amikor megszólaltak a szirénák, és le kellett menni a föld alá. Ez egészen, hogy is mondjam, olyan megrázó élmény volt. Az, hogy nem láttam a főtéren férfiakat, hogy asszonyok és gyerekek voltak, a férfiak nem voltak ott, ez nem a magyarok háborúja, nagyon sokan átjöttek a határ túloldalára. De amit lehetett megtettem, tehát például láthatod azt, hogy a baptista szeretetszolgálat, mellyel 20 évvel dolgozunk együtt, hogy amikor kint voltunk, én a célt láttam, a feladatot láttam, van már kint raktárunk. Naponta 1200 ember szállását tudjuk segíteni, naponta 500 adag étellel, vagy 500 ember étkezését biztosítjuk. Szóval, hogy én ezeket a dolgokat láttam elsősorban, és azt, hogy erős a félelem. Ez a kárpátaljai magyarság, ez egy szívlövést kaphat ezzel az egésszel. Ez a kisebbség eltűnhet onnan. És a történelem azt hiszem, hogy az utódországok, trianoni utódországok közül éppen őket viselte meg a legjobban, erre még jön ez a háború is. Trutkot elhallgattalak volna még, de hát sajnos te ismered azt az órát, lejárt az időnk, úgyhogy muszáj befejezünk. Köszönöm, hogy jöttél. Nagyon szépen köszönöm. Az egyenes beszéd után pedig jön a Voks Emiliával. Szervusz, Emili, kik jönnek ma hozzád? Szervusz, Györgyi, köszöntöm a nézőket. Mindjárt mondom azt is, de hát ugye ez az utolsó Voks a választás előtt, úgyhogy arra gondoltunk, hogy beszéljünk valami olyasmiről, ami nem közveleménykutatás, nem ígéret, és nem is kampánytechnika, mert ezekről rengeteget beszéltünk az elmúlt hónapokban. Beszéljünk a választás kulisszatitkairól, ami szerintem ezekben a napokban, órákban egyre jobban érdekel minket, meg a nézőket is, hogy mire is gondolok, mi történik 7 órától, magyarán urzálástól mindaddig, amíg ebben a stúdióban, ahol most állok, elkezdjük majd ismertetni az eredményeket, reményeink szerint olyan 10 óra környékén ez megtörténhet. Hogy működik a szavazatszámlálás az urnazárás után? Mik ennek a garanciái? Hogyan lesznek a kézi jegyzőkönyvekből a választás.hu-n végeredmények? És napközben, hogy működik a szavazatszámlálók dolga, illetve az ellenőrzés, mert hát, hogy ha már kulisszatitkok, akkor a választási csalások esélyéről, lehetőségeiről is kell beszélnünk, és ezeket is sorra vesztük már csak azért is, mert idén nagyon-nagyon sok civil szervezet fogott össze, nem csak azért, hogy minél többen menjenek el voksolni, hanem azért is, hogy minél tudatosabban szavazzanak az emberek, és például ne adják el a szavazataikat. Úgyhogy ez lesz a mai utolsó választás előtti Voksnak a fő témája, például Bombera Krisztinával, mert hogy kolléganőnk is szavazatszámláló biztos lett Doboz településen, majd megkérdezem őt, hogy miért vállalta ezt a feladatot, miért érezte fontosnak, és hogy zajlik egy ilyen oktatás. És mindenekelőtt majd azért kapcsolunk Erdélybe is, mert hogy a Transtelex újságírója a mostani határon túli szavazatokkal, levélszavazatokkal kapcsolatos botrányról is elmondja a legfrissebbeket, és itt a stúdióban pedig azon civil szervezetek képviselői lesznek, akik az elmúlt hónapokban rengeteget dolgoztak azon, hogy minél több ellenzéki szavazatszámláló legyen. Ez a mai menü. A Voksban várom a nézőket. Maradjanak Emiliával, és nézzék a Voksot, na és Bombera Krisztát is megtudtattuk, hogy ő is jön ma. Én pedig köszönöm figyelmüket, holnap este újra lesz egyenes beszéd, akkor is várom önöket. Viszontlátásra!